Nyuszika bemegy a cukrászdába. Csókolom, répatorta van? Nem, Nyuszika nincs. Nyuszika másnap is bemegy a cukrászdába. Csókolom, répatorta van? Nem, Nyuszika nincs. Így megy ez még egy pár napig, amikor a cukrász megunja a Nyuszika kérését és elkészíti a répatortát. Nyuszika újra jön. Csókolom, répatorta van? Igen, Nyuszika, van répatorta. Jó, mert azt nagyon utálom. Szerintem ezt a viccet nagyon sokan ismerjük, és szerencsére azóta már a répatortát is. Emlékszem, 10-15 éve itthon még viszonylag újdonságnak számított, és csak jót nevettünk Nyuszika kérésén. Azóta mindenhol elterjedt. Ugyan, mint sütitéren, most sincs új a nap alatt, a répatortáról szóló első feljegyzések egészen a középkorig nyúlnak vissza. Akkor ugyanis nem nagyon volt cukor, vagy ha volt, akkor nagyon drága volt, ezért próbáltak minden lehetőséget megragadni, hogy édes ízt kölcsönözzenek az ételeknek. Ezért használták a sárgarépát is. Természetesen, mint sok minden mással is, így a répatortával is az történt, hogy egy kis időre feledésbe merült. A II. Világháború idején került újra előtérbe, amikor az angol kormány népélelmezési cikknek kiáltotta ki a sárgarépát, és mindenkit erősen buzdított a termesztésére és a fogyasztására. Még egy kisebb rajzfilm is készült Walt Disney segítségével, hogy a gyerekek körében is megszerettessék ezt a zöldséget. Lévén, hogy ez volt, készítettek belőle kenyeret, zsömlét, köretet, és végül tortát is. Első körben Angliában terjedt el, de utána később Amerika is megismerte, és mint ahogy azt már megszokhattuk, egy kicsit felturbózta. Így került a répatortára a ma már szinte kötelező elemként rajta levő mascarpone vagy krémsajtos máz. Én személy szerint soha nem szerettem a répatortát, de egyszer az öcsém rávett, hogy húsvétra készítsek, és azóta kötelező elem a sonka és a friss torma után. Az én receptem, tudjátok, a videó alatt meg fogjátok találni, tartalmaz elég sok répát, diót és darált mazsolát. Akik nem szeretik a mazsolát, azokat szeretném megkérni, hogy most az egyszer adjanak neki esélyt. Ebbe a receptbe nagyon apróra darálva fog belekerülni. Szükség van rá ahhoz, hogy kialakítsa a torta állagát, és gondoskodjon arról, hogy később finom szaftos maradjon néhány napig, ha megéri azt a néhány napot. Első lépésként elő kell készítenünk az alapanyagokat. Ezt azért emelem most így ki külön, mert ennek a tortának ez lesz a melós része, utána a többi az már semmiség. Szóval le kell reszelni a répát. Ezt megtehetitek kézzel is, vagy hogyha van erre bármilyen gépetek otthon, akkor azzal is könnyedén meg tudjátok oldani. Én késes aprítóban szoktam a diót összedarálni. Mi szeretjük, hogyha nagyobb darabok maradnak benne, ezért nem fogom teljesen porrá őrölni. Hogyha valaki szeretné, akkor elég csak egy deszkán nagyobbakra összevágni. A mazsolát hagytam a végére, ugyanis ettől az aprítógép elég ragacsos lesz, úgyhogy ezt ráér a dió után megcsinálni. Egy tálban összekeverjük a réteslisztet, a sütőport, a szódabikarbonát és a fűszereket. Sokan le tudják annyival a répatorta ízesítését, hogy a karácsonykor megmaradt mézes kalács fűszerből szórnak bele egy kicsit. Szerintem sokkal finomabb, hogyha ti magatok választjátok ki, hogy milyen fűszereket és abból mennyit tesztek bele. Nagyon jól illik hozzá a fahéj, a gyömbér, a szegfűszeg, a kardamom, a narancshéj, vagy akár a vanília. Én nem szeretnék nagyon karácsonyi ízhatást elérni, ezért csak egy kevés fahéjat és egy kevés narancshéjat fogok belehasználni. Ha ez megvan, elő kell még készítenünk a barna cukrot és az olajat. Ha valaki szeretne, használhat sima kristálycukrot is, szerintem a barna cukornak a plusz íze jól áll a répatortának. Biztosan tudjátok, hogy a barna cukor attól barna, hogy a finomítás során nem távolítják el belőle a melaszt. Semmi más különbség nincsen, de ez mégiscsak ad neki egy kis pluszt. Innen már gyerekjáték lesz. Elkezdjük felverni a tojásokat, majd amikor már szépen kihabosodtak, akkor jöhet bele a barna cukor, majd pedig az olaj. Amikor ez elkeveredett, akkor beleöntjük a lisztes keveréket, majd a reszelt répát, majd a diót, és végül elkeverjük benne a mazsolát is. Most mehet egy sütőpapírral bélelt tortaformába, és nagyjából 160 fokon 40-50 percig fogjuk sütni. Úgy tudjátok ellenőrizni, hogy jó-e már, hogy egy kést vagy egy hosszabb szárú villát beledugtok, és hogyha már nem ragacsos a késnek a pengéje, akkor készen van. Ha esetleg sütés közben úgy látjátok, hogy a tetejen nagyon pirulna, akkor takarjátok be alufóliával, és így nem fog megégni. Amikor kivettétek a sütőből, akkor utána célszerű minél hamarabb kicsomagolni, hogy ne tudjon bepárásodni hűlés közben. Ezzel én megvártam, hogy egy kicsit ne legyen annyira tűzforró a tortaforma,
levettem a csatos formát a tortáról, majd egy tányérra átfordítottam az egészet, és az aljáról is lehúztam a sütőpapírt. A díszítés sem lesz túlságosan bonyolult. A mascarponét kikevertem egy kevés porcukorral, vajjal és narancslével, majd pedig zsákból felnyomtam a torta tetejére. Hogyha szeretnétek, akkor egyszerűen csak rákenni is tudjátok. Én megszórtam még egy kevés darált dióval és egy nagyon kevés reszelt répával, és már készen is van. Azt nem ígérem, hogy ennyi répától garantáltan megtanultok fütyülni, de biztosan mindenkinek ízleni fog. Nem túl tömény, de mégis kiadós, és kicsit kilóg a hagyományos magyar húsvéti süteményekből. Ha ti is szeretnétek elkészíteni, akkor a szokásos módon a videó alatti leírásban megtaláljátok a receptet. Mondjátok el nekünk kommentben, ti milyen süteménnyel várjátok a nyuszit. Hogyha tetszett ez a videó és a répatortánk, akkor jöhet a like, örülünk, hogyha fel is iratkoztok, mert így tudjuk, hogy tetszik nektek, amit csinálunk, és ti sem maradtok le az újabb videóinkról. Jövő héten hozunk nektek még egy húsvéti sütit, ami egy kicsit extrább lesz, és hétvége helyett már a hét közepén láthatjátok, hogyha valaki szeretné, még el tudja készíteni húsvétre. Sziasztok!